Szerbusztok! Üdvözöllek titeket innen a Közvágó hídtól. Ez is már egy úgymond fix bejelentkezési pontom lett, akárcsak a Kossuth Lajos tér, amivel kezdtem a videót. Igen, én szeretek ebbe az irányba közlekedni, és hál' Istennek tele vagyok ötlettel, úgyhogy nem állok ahhoz közel, hogy kifogyjak a jó témákból. És ahogyan megígértem az év elején is, a januári hónap az azzal fog telni, hogy a jelenlegi kivitelezéseket, építkezéseket, fejlesztéseket nézzük meg sorban, és a mai videóban is egy ilyennel fogunk foglalkozni. Úgyhogy az a rossz hírem, vagy jó hírem, nem tudom kinek milyen, kit hogy érint, hogy lehet, hogy át fogunk csúszni februárban ezzel a témával, hiszen rengeteg minden van, amit meg szeretnék nektek mutatni. És a mai nap egyébként tökéletes az idő arra, hogy sétálgassunk egy picikét, és annyira örülök, hogy megjött végre a jó idő. Hát igen, esik az eső, néha csöpög, de hál' Istennek ki vagyok gombolkozva, hiszen nincsen hideg, és én már ennek is nagyon örülök. Bár eléggé kaotikus az időjárás, és kiszámíthatatlan, úgyhogy néha csöpög az eső, néha ilyen száraz idő van, és ez is rámutat arra, hogy mennyire fontos, hogy itt a klímaválság közepén a vasútfejlesztéssel többet foglalkozzanak. Így a mai témánk is erre fog irányulni, a déli körvasútra. Szóval meg fogjuk nézni, hogy 2025 elején mi a helyzet ezzel. Legutoljára 2024. december elején vagy közepén jártam itt, és azóta nagyon sok változást vélünk felfedezni. Most viszont nem csak a vonatból fogjuk ezt megtekinteni, hanem egy hosszabb sétára fogunk indulni végig innen a Közvágó hídtól majdnem Kelenföld vasútállomásig, és sorra megtekintjük ezeket. Itt innen a Budapest Park területéről is láthatunk, hogy itt a Közvágó hídnál, pont az új hídfő kialakításánál, miközben jön egy flirt, már elkezdték ugye a cölöpöket leverni. Nem tudom, hogy ez eddig is itt volt-e, de most szúrja ki igazán a szememet, hogy ne induljon meg ugye a földréteg, és innen fogják majd beemelni az új hídszerkezetet a Budapest Park, illetve a jelenlegi vasúti híd között. Érkezik is egy kacsa, méghozzá 1340-es 2B viszonylaton, és amint láthatjátok, hogy ezek az ideiglenes felső tartó oszlopok még most is állnak, hiszen még a híd szerkezetet nem emelték be, legalábbis az újat, felette pedig egy ÖBB-s Taurus. Nagyon szép együttállás. És akkor innen indítom a Mester utcától. Láthatjátok, hogy Ferencváros kijáratánál ugye itt válik külön az 1-es, illetve a 150-es vasútvonal, és itt is hatalmas földmunkálatokat végeznek, hiszen ki lesz ez bővítve, nem lesz ekkora rés a kettő között, mert itt lesz a új hídfő, és ide fogják majd beemelni az új hidat. Láthatjátok, a támfalak már itt állnak, valamint készen állnak majd a betonozásra, és közben eltekintünk erre is, ami már nagyon régen kész van, és videóztam korábban is. Itt egyébként áll egy ilyen daru, és ha jól láttam, akkor össze fognak állítani még egy darut, ugye ennek a segítségével. Az előbb még rajta volt itt a teherautón, aztán már leszették róla, és nem tudom mikor, de be fogják ide emelni majd az új hídszerkezetet, és akkor bontják el majd ezt az ideiglenes felsővezetéktartó oszlopot. Ott rakják össze egyébként, miközben megy egy Konstantin Gruppos mozdony, ott rakják össze a földön az új darut, és már ott betonoznak is, hiszen egy jó nagy részébe a Budapest Parknak bele fog nyúlni az új Közvágó híd állomás. A Pesti oldalon megmutattam mindent, amit lehet, és hát nagyon nagy előrelépés itt nem történik, nem úgy, mint Budán, hiszen Budán majd többet látunk, úgyhogy szépen átmegyünk a 1-es villamossal, és akkor megtekintjük
Amzsa-Bégi út mellett. Közben az Infopark nevű megállónál, a budai oldal kezdeténél, a déli vasúti híd után, és ide fog megépülni majd az Infopark megálló, úgyhogy itt állunk pontosan a MOL Campusnak a lábánál. Ugye, ami érdekes itt, hogy itt van egy oldalsó támfal, ami majd betonozásra vár, úgyhogy nagyjából idáig fog kinyúlni, majdnem a Rákóczi hídig az oldala, és mindjárt megnézzük onnan közelebbről is. A vadonatúj 2258-as kaffot tesztelik. Hát gyerekek, ekkora mázlit nagyon régóta keresem, és tényleg látszik az oldalán, hogy ez modernizálva lett. A túloldalon nyit ajtót. Nézzétek meg, sokkal nagyobb itt a belépő rész, illetve egy kicsikét ilyen ívesebb, pufisabb az ajtaja. Ezt vadászom napok óta. Ez tényleg merőben más, mint az eddig megszokott kaffok. Csak hogy lássátok a különbséget, most jött be egy régebbi kaff. Ugye ennek nincs ennyire kint kilépője, meg nem ilyen, hogy mondjam, görbe az ajtaja, hanem teljesen egyenes. Úgyhogy tényleg látszik a különbség, remélem így észrevettétek, hogy egymástán beraktam a kettőt, ez volt a 2109-es. Nagyon menő lett az új kap. Épül a Nádorkert megállóhely, hatalmas a zaj, meg közben verik fel az aszfaltot. Itt a túloldalon is dolgoznak elég nagy gépekkel. Elképesztő. Tényleg, ami itt zajlik, nem lesz egyszerű. Konkrétan érzem, hogy mozog a lábam alatt a föld, ahogy veri fel az aszfaltot. Beremeg az egész. Elképesztő. Közben pedig már itt sétálgatunk a Budapart mellett. Itt nagyon nem látunk semmit, úgyhogy itt még nem tartanak nagyon a munkálatok. Éppen hogy csak elkezdték. Több mint 210 milliárd forintba fog kerülni a második ütem kivitelezése, és hát a megállók még odébb vannak, úgyhogy nem most várható az átadás, hanem nagyjából még 2 évet kell rá várni, hogyha tudják tartani az ütemet. Már épül a MÁV új székháza is, itt a Dombovári út, Budafoki útnak a sarkánál, úgyhogy nem lesz messze a Nádorkert vasútállomástól. Elég szépen haladnak vele, bár ahogyan a többiek is mondták, csatlakozok hozzájuk, nem ez lett volna a legfontosabb, hogy ezt megépítsék. Közben pedig már itt vagyunk a Budafoki út, Dombovári útnak a sarkánál, még mindig egy-egy forgalmi sávon haladnak a közút forgalma, az autósok meg a buszok, és ugye itt az egyetlen egy eddig elkészült és beemelt hídszerkezet, ami még annyira fix lábakon nem áll, hiszen látjátok, hogy még mai napig fel van állványozva. Nem értek az építkezéshez, de szerintem még a kábelezés meg a többi miatt. Aztán pedig már itt vagyunk a Szerémi út feletti hídnál, és láthatjátok, hogy itt áll bent egy hídfő, és azon egy ilyen vas szerkezet. Ha jobban megtekintetek, akkor ezt nem egyben fogják majd beemelni, hanem valószínűleg apránként fogják összeépíteni. Láthatjátok, hogy itt már nagyjából egybefüggő fal van, és hát ilyen is ritka eset, hogy engem felismernek, és ugye nem is azért csinálom az ismerettség miatt az egészet, hanem mert szeretem, és szeretném dokumentálni, hogyha majd egyszer lesznek gyermekeim, vagy unokáim, akkor nekik megmutathassam, hogy mi ekkoriban mit éltünk át, és mennyire vártuk, hogy ez megépüljön, ami nekik már természetes lesz. Úgyhogy egészen Kelenföldig elsétálunk, majd aztán az a tervem, hogy felszállunk egy vonatra, és akkor fentről is megnézzük, mert ez a videó hosszúságától függ, mert szerintem innen is jól be lehet látni, és nem kell mindig a vonatból filmezni. Vagyunk a Budafoki út mellett, ugye itt is változatlan a helyzet, ugyanúgy állnak a hídfők, és pont érkezik egy Eurosprinter, és még várakoznak a hídnak a beemelésére, de itt egyébként egészen szépen kész van a fal, illetve hát ugye még nem lett feltöltve itt a töltés, és ott meg is szakad a betonozás. Pont most emelnek be egy elkészült
betondarabot, amit láthatjátok, tehát nem végig betonoznak, hanem valahol kész elemeket emelnek a helyükre. Kérek, javítom magamat, ez nem egy betonelem volt, hanem egy zsalu, csak már annyira sokszor használták, hogy tiszta beton az oldala, emiatt messziről nem lehetett megállapítani. Egyébként egész jó ütemben haladnak, itt már gyakorlatilag 1-200 méter hiányzik, és végig tudunk sétálni már egybefüggően a berlini fal mellett. Hát én így neveztem el, mert nekem viszont annyira nem tetszik. Nekem maga a beruházást fontosnak tartom és jó dolognak, de ez a berlini fal, ez valóban ronda, és majd helyet fog adni a jövőben a graffiti művészeknek, amint elbontják szerintem itt a paravánt, és megnyílik a terület a civilek előtt. Úgyhogy ez a félő, hogy erre a sorsra fog majd jutni, hiszen imádják az ilyen nagy egybefüggő falakat. Lehetett volna viadukt is, de hát nyilván nem lehetett volna ezt kivitelezni, hiszen akkor a teljes forgalmat le kellett volna állítani, hogy az egész töltést ilyen viaduktos szerkezetté építsék, meg szerintem jóval drágította volna a beruházást. Annyiból lett volna jó egyébként, hogy tényleg nem lenne ennyire elzárva itt a 11. kerületnek a két része, viszont olyan szempontból tényleg hátrányos, hogy ez jóval tovább tartott volna, meg jóval drágább is lett volna. Miközben itt dolgoznak a srácok, megnézzük itt a elkészült átjárót. Ugye eddig csak a tübing volt kész, tehát ugye ez a maga az aluljárónak a szerkezete, falai, és most már rábetonoztak, tehát a tetejére megcsinálták a töltést, így fog kinézni az egyik. Én meg a világítást hiányolom, de ezt szerintem későbbiek folyamán fogják kialakítani, hiszen most itt pont nem látjátok, de megpróbálok rázumolni, ott van a helye, tehát látszik, hogy egy ilyen egybefüggő lámpasor lesz, és a kötődobozok is látszanak. Láthatjátok, hogy van ilyen létra, illetve ez fel van állványozva. Reméljük, hogy erre is gondoltak majd a jövőben, mert egyébként egy baromi ötlet lenne, hogyha lenne ilyen tűzlépcső vagy bármi, hogyha probléma van, akkor az utasok el tudják hagyni itt ezt a magas töltést. Úgyhogy reméljük, hogy műszakilag ez is meg fog valósulni. Itt van előttünk a következő átjáró, amiről, ha jól hallottam, a lakosok kérhetik ennek a lezárását. Tehát ez egy érdekes dolog, hogy minek akkor átjáró, hogyha le akarják zárni. Ugye ezt is megtekinthetjük. Eléggé furcsa. Ott van egy ilyen fal. Észrevettek, hogy a falnak a tetején vannak ilyen vas kiállások, azokba helyezik be ezeket az elemeket, ugye, ami csökkenteni fogja az zajszennyezést, és pont ott emelnek egy zsalut, egészen pontosan daruval. És érkeztünk a Bartók Béla úthoz, ahol láthatjátok ezt az ikonikus hidat, amit le fognak cserélni, és ki fognak bővíteni, tehát valószínűleg, mivel egyben nem fogják tudni kicserélni, hiszen fent kell tartani a forgalmat, megépül majd az egyik fele, majd elbontják a régit, és a másik fele is el fog majd készülni. Ugye itt ér véget a fal, és itt lesz majd a hídfő, egészen odát a túloldalra fog tartani. A jövőbeli híd másik oldala, láthatjátok, hogy itt megvan a töltés, és itt már nem egy betonfal lesz, hanem gyakorlatilag be lesz füvesítve, úgyhogy ez így fog kinézni. Itt van a másik hídfő, ide fogják majd átemelni. Tolva az egész töltés, tehát a ív az korrigálva lesz, és erre az oldalra fog majd átkerülni a továbbiakban. Tehát maga ez az egész, ami most megvan, ahol haladnak a vonatok, az át fognak kerülni ide, és az új, ahol mi most készül, ugye az új pályaszakasz, az pedig átkerül a jelenlegi helyére, így el lesz az egész tolva. És itt vagyunk már Kelenföld vasútállomásnál, ugye innen fog indulni a déli körvasút, vagy a videónk szempontjából itt végződik. Láthattok két vágánycsonkot előttünk.
Ugye egykor a tejipari iparvágány volt itt, aztán megszűnt, és most a déli körvasút építésével újra feléledhet, úgyhogy itt újra vonatok fognak járni. Viszont most már személyvonatok, és ott az 1-es, 2-es peront vagy vágányt is majd be fogják kötni, tehát újra használható lesz, hiszen nagyon sokszor ott le van zárva, és amikor nagyon nagy a forgalom, akkor szokták megnyitni, de onnan is át szoktak ide kötni erre a vágányra a vonatok, úgyhogy meg lehet innen nézni. Ennél jobban nem fogunk besétálni, hiszen MÁV üzemi terület, de láthatjátok, hogy itt a felsővezetéktartó oszlopok állnak, felsővezeték már nincsen, ezek is gondolom majd cserére szorulnak, úgyhogy középen fog menni a déli pályaudvar felé tartó vonatok, és a két oldalt pedig a déli körvasútra, valamint a keleti pályaudvar felé tartó járatok fognak közlekedni, és így fogják majd elérni a déli körvasutat. Úgyhogy így ennyit mutatok még meg. Döntöttem, hogy mégsem utazok a vonattal, hiszen közben jött egy fontosabb téma, valamint azért eltelt egy jó sok idő, és nekem is dolgom van. Majd ha van rá igény, írjátok meg a kommentben, és akkor én megígérem nektek, hogy elmegyek egy körre, és akkor fentről is le fogjuk filmezni. Azért így is át tudtuk adni, hogy mi történt, nagyon sok minden nem, viszont vannak előre lépések, de hát ugye ez egy hosszú projekt, úgyhogy ne várjuk azt el, hogy egyik hónapról a másikra itt már megindul a forgalom. Ha tetszett a videó, akkor mindenképpen lájkoljátok, és elmondom nektek, mint elmondtam számtalanszor is, hogy nem szakmai videót csinálok, tehát hagyjuk ki a kommentből az olyan dolgokat, amik kioktatóak vagy bántóak, hiszen én szenvedelyből és hobbiból videózok, nem vagyok benne a vasúti szakmában, nem vagyok benne az építészetben, engem csak egyszerű, laikus, civil emberként, aki itt él Budapesten, érdekel ez a történet, úgyhogy ezért is készül hozzá a képi anyag, és nem egy podcast, hogy lássátok, hogy mit mutatok nektek, tehát nem muszáj minden szón kiakadni, meg kioktatni a másikat. Remélem, hogy a képi világ tetszett nektek, és a lehetőségeimhez képest megpróbáltam kihozni a maximumot, úgyhogy iratkozzatok fel a csatornára, mert elég jól állunk, most már 3200 fölött vagyunk, ha jól tudom, és talán ebből még meg lesz év végére a 4000, főleg, hogy még csak január van. Legyetek jók, következő videóban találkozunk, sziasztok!